Szerintem egy egészséges, normális gyerek, ha látja annak a palettáját, hogy mivel lehet eltölteni az időt, hogy lehet sportolni, hogy lehet szórakozni, hogy lehet sétálni, hogy el lehet menni kajálni, hogy el lehet menni vásárolni, és egy olyan közegben van, ahol rá figyelnek, ahol programmá teszik akár a egyszerű hétköznapi dolgokat is, akkor a televízió nem egy ilyen csodálatos ablak a valamilyen érdekes világba lesz. Ezt azért hozzáteszem, nem vagyok hülye. Én azt értem, hogy nekem van munkám, van pénzem és van időm. Én nem tudom, hogy egy súlyosan mélyszegény zárvány faluban, ahol nincs munka, nincs, és csak idő van, és nincsen esemény, ott én ezt merném-e mondani annak a családnak, hogy bemennék egy családhoz, ahol semmi se történik, csak annyi, hogy kinyitják a tévét és nézik, hogy mi történik a nagyvilágban, ott merném-e azt mondani, hogy ne így. De azért olvasni akkor is lehet, már ilyen mobiltelefonokon is a rejtőjenők ingyenesek, mert letelt a 70 év jogdíj, tehát egy pici akarattal azért mindig lehet feszíteni azon a körön. Tévézés se olyan nagy baj, mert nem attól rossz a világ, hogy tévét néznek a gyerekek, meg hogy azon áramlik be a mocsok. Én még azt is el tudom képzelni, hogy lehet egész nap tévézni úgy, ha éppen tényleg nem tud valaki más csinálni, hogy közben megöleli a gyerekét és puszilgatja. Akkor az még mindig jobb, mint hogyha csak úgy otthagyja a tévé előtt. Szóval én ilyen szempontból nagyon megengedő igyekszem lenni. Netezés az nekem egyébként most aktuálisabb kérdés a 14 és 12 éves gyerekemmel, mint a televíziózás, ami egyébként például a lányomat már annyira nem is érdekli, de a net az olyan szinten ellenőrizhetetlen és foghatatlan, az a családba érkező újabb és újabb berendezések. Én egy darabig törekedtem arra, hogy ilyen gyermeknet program, levédés, ilyen jelszó, olyan jelszó, aztán úgy döntöttem, hogy bízom a gyerekeimben. Ezt őszintén nem tudom, hogy kell csinálni. 14 évesen én már a Quelle fürdőruha katalógust nézegettem a barátaimmal, mert a 80-as években hozzáférhető legpucérabb, azaz bikini fürdőruhás nők voltak benne. Egyfelől normálisnak tartom, hogy 14 évesen ez érdekel valaki. Nekem az érdekes megfigyelésem, hogy amúgy ez a gyerekeket nem érdekli. Tehát a gyerekben hallottam egy olyan módszert, ami szerint lemérték, hogy csak pusztán annak az üzenetnek a kirakása, hogy ez 18 év feletti tartalom, ez téged nem fog érdekelni, vigyázz. Ez egy bizonyos életkorig a legtöbb gyereket azért visszatartja, ő sem akarja megijeszteni magát. Nem ezt tartom egyébként a netben a legveszélyesebbnek, mert védheted bárhogy a te saját személyes rendszeredet, az iskolában, a folyosón azt fogja neki mondani a barátja, hogy nézd csak, ezt letöltöttem. Így is úgy is találkozik vele. Szerintem megint az a kérdés, hogy ahhoz, amit lát a neten, ahhoz a szülő milyen információt ad. Szóval ne vegye kérem senki önfényezésnek, legyen ez egy ilyen hasznos tippek, gyík és gyakran feltett kérdések szülők között, hát ha valakinek adok egy tippet, nekem ami bejött. A fiamat egyszer majdnem elvesztettem olvasás szempontjából, ez egy alkati kérdés, érdekes, hogy a lányom soha nem ingott meg olvasásilag, a fiam inkább, és őt egyszer azzal szereztem vissza, hogy a telefonomra letöltöttem ilyen ingyenkönyvtár, rengeteg ilyen alkalmazás van mindenfajta telefonra, és pusztán attól, hogy ő kütyüzhetett, tehát, hogy ezen a kütyűn, amit azért az apa telefonja, amit úgy megengedtem néha, hogy játszom vele, de azért adja vissza, és ez egy fiatal, 9-10 éves fiúnak ez egy olyan esemény, hogy apa telefonját megkapom. És azt mondtam, hogy ezzel néha játszhat, ha este ezen olvas is, hogy ez erre is való lehet. És akkor ez működött, aztán egy idő után vakult, akkor mondtam, hogy ne ezen olvasson, hanem egyébként ez, amit letöltünk, egy delfinkönyv, a mi fiatalságunkban, az nekem ott van a polcon. És ettől valahogy az a delfinkönyv, ami egyébként apának az ósdi gyerekkori ezen a kütyűn keresztül visszajött az ő világába, hogy ez van, ez releváns, ez létezik, ez nem ciki, vagy gondolom valami ilyesmi zajolhatott le, de ez így működött. Egyébként is a kutatások azt mondják, és itt ennyi időre a valahai végzett szociológus hadd szólaljon meg bennem, hogy a szülői minta a legfontosabb. Tehát igazából olvasni, az a gyerek olvas, akinek apukája, anyukája olvas, és ezt látja, hogy része az életnek az, hogy van olyan, hogy könyvet olvasunk.